Mai témánk? Minden lószar. Minden lószar? Sziasztok! Kérdés és válasz, és egy hosszú kifejtés következik jó néhány percben. Ezt a témát te hoztad, és én nagyon kíváncsi vagyok, hogy miért. Hogy mit jelent, ugye? Hogy mit jelent? Mert Nóri nem tudja. Csak ennyit mondtam neki, hogy ez a téma, hogy arról szeretnék beszélni, hogy minden lószar, ez egy kérdés. Mert hogy legutóbbi videóban, amikor azokra a párkapcsolati, nem az érzelmi kötődések. Arról beszéltünk, és akkor mondtam, hogy mindegyik lószar. És akkor így megkérdezték, hogy pszichológia kapcsán, stb. Kommentekben, de tulajdonképpen Kuna, akkor minden lószar. És akkor erről szeretnék nektek beszélni, egy nagyon fontos dolgot elmondani, aztán Nóri, majd jöhetnek a kérdések, hogy a válaszom, tehát hogy az ember, és itt a kisbetűs emberről beszélek, az ember azokkal a kollektív agyalásokkal, amiket létrehozott, a sok elemzés, a sok analizálás, a sok szabály, a sok kitaláció. Ez, mivel ebben, hogy úgy mondjam, így fogok fogalmazni, nincs benne a fény. Tehát nincs benne fény. Ez azt jelenti, hogy tudattalan. Nem azt mondom rá, hogy sötét, csak hogy tudattalan, nincs benne bölcsesség. Csak szabályok, csak rendszerek, hogy nem szabad húst tenni, hogy nem szabad, nem tudom, megkívánni fele barátot, feleségét, és akkor, hogy mint hogyha léteznének szabályok, amiket mindenképpen betartasz, vagy mindig mindenről majd ki tudjuk egyszer, majd meg tudjuk mondani, hogy mi az igazság, vagy mi a szent törvény, hogy egyszer majd rájövünk, és akkor végre találunk valamit, és akkor látjuk, hogy ez működik, és akkor rá akarjuk húzni azt az egy dolgot mindenre, és akkor kiderül, hogy nem lehet ráhúzni mindenre, mert hogy, és akkor innen indult ez a dolog, hogy megkezdjük, hogy akkor minden lószar, amit az ember gondol. És azt kell, hogy egyre mondjam, hogy igen és nem. Azért, mert amit az ember, amikor megél, és vegyük azt, hogy ott van a családállítás, amit Hellinger talált ki, és abban egy csodálatos fény, egy csodálatos felismerés, csoda fénymag volt benne, és azt Hellinger, ez nyilván, mint minden emberi lényben ott van ez a fénymag, a lélek fénye, vagy az isteni szikra, hogy így mondjam, vagy most ezek csak szavak, hogy betaláljon neked, és utána ezt lehozta, és utána az összes emberi lószar program az elkezdte ezt a fénymagot így kvázi félrerakja, és utána az egészből csinál valami rendszert, vagy módszert. Tehát ugyanez lett Jézus Krisztus, tehát Krisztussal is, hogy lehozta a szeretetet a földre, és nézzétek meg az egyház miket csinált utána a 2000 éven keresztül. Tehát, hogy hol van az a krisztusi szeretet, amit elhozott Jézus a földre, vagy Krisztus, amit elhozott a földre, és annyit mondott csak, hogy szeressétek egymást, akkor nézzük meg a Bibliát. Vagy nézd meg az egyházakat, hogy miket csináltak. Tehát hol van benne az a fény a pedofil papokban, vagy hol van a pápában a fény, amikor mindenféle hülyeségeket beszélnek a pápák, és mindenféle szent törvényeket akarnak hozni, hol van benne a fény és a szeretet? Nem nagyon van benne. Ugyanúgy Hellinger, amikor lehozta például a családállítást, és abban a pillanatban, hogy kimondta, hogy én vagyok a nagy, és te vagy a kicsi, akkor egy akkora lószarhegyet rakott rá, hogy mint ide a Himalája. Szóval, és sorolhatnám még ezeket a dolgokat. És ez a baj, és most így mondom, hogy baj, hogy ott van bármilyen, ott van nagyon sok spirituális tanító, hogy leír egy csodálatos könyvet, amiben van egy csodálatos dolog, ugyanígy itt van Dispenza, vagy Bibókbe, vagy akárkit mondhatnék, ugye az általam emlegetett nevek, hogy nyilván beleéreznek valami csodába, és nyilván azt utána szeretnék átadni, csak abban a pillanatban, hogy ráépül ez a sok emberi cucc, az egész utána egy ilyen, ha látnátok az én szememmel, egy ilyen mocsár lesz, tele bűzölgő, koszos darabokkal. Mert hogy azzá válik. Aminek a mélyén ott vannak ezek a fények, csak akkora nagy ez már a lószarmocsár, hogy így tényleg ezek a mélyén ezek az isteni szikrák nem látszódnak. És amikor az összes videóm, ez a több mint 100, vagy most már lassan 200 videó egyébként, ami fönt van, ez mind arról szól, hogy dobjat, hogy ezeket a mocsárból lépjünk ki. Tehát, hogy ismerjük föl, hogy ezt így kavargathatjuk, így elemezhetjük, hogy belemehetünk, és mindig fogunk belelépsz ebbe a mocsárba, és fogsz találni egyszer csak egy valami fényszikrát, és azt mondod, hogy jó, megérte a mocsárba bejönni. És én csak ennyit mondok, hogy nem kéne, hogy legyen mocsár. Tehát lehet mocsár nélkül is létezni. Lehet anélkül is közvetlenül azt a fényt meg tudjátok magatokban találni. Szóval a kérdésre a válasz, hogy minden lószere, minden rendszer, minden program, minden gyógyítótechnika, minden pszichológiai dologban van fény és egy nagy rakás lószar is. És
ha csak ennyit adtam át nektek az elmúlt 3-4 évben, hogy ezt a látásmódot, hogy megkérdőjelezzétek a lószart, akkor az pont elég, és utána meg szépen lassan meg fogjátok találni a fényt. Szóval minden lószar, igen, minden lószar. Sok minden jutott eszembe egyébként ezzel kapcsolatosan, hogy mondjuk ezeket az embereket említettük. Ők hoznak egyfajta megoldást, és nekik az számukra a minden. Igen. És ezért olyanokat hoznak be maguk köré, akikkel ebben a sárban vagy lószarban tudnak tapicskolni, és meg tudnak ott maradni, és minden egyes alkalommal visszajelzést kapnak arra, hogy aha, igen, mégis jól csinálom. Tehát, hogy ez valójában az önmaguk igazolása. Igen, hiszen mindenki vissza fogja jelezni, és mondom, és ott van a fény, tehát, hogy ezek mindegyikben ott van a fény, és nyilván be fog vonni, tehát az, aki a közös mocsarak, tehát, hogy aki ugyanabban a kollektív lószarban fetreng, most így fogalmazom, de aki ugyanabban a kollektív programban veszi magára, az össze fognak találkozni, és egymást fogják erősíteni, és egymást igazolni. És akkor hogyha neked a gyerekkorodban ilyenfajta problémád volt, akkor meg fogod találni azt a pszichológust, aki elmondja ezt az áldozati drámát. Ha olyan fajta áldozati drámád volt, akkor meg azt a fajta játszmát fogja neked elmondani, akkor az a pszichológus fog megérinteni, és az a könyv fog megszólítani, és ez tök jó, mert hogy mindegyikben meg fogod találni, és ezt szeretném nektek hangsúlyozni, hogy mindegyikben ott lesz a fény. Tehát, hogy nyilván ezek csodálatos emberek, csodálatos dolgokat hoztak le. Csak utána legtöbbször mindig ez történik, hogy a túlagyalással, a szabályokkal meg, hogy programot csinálunk belőle, és mindig egyházasodik, mint Krisztussal a keresztény egyház. Ugyanezt történik, hogy elfelejtjük a lényegét. És mi a lényeg? Mindig ez szokott a probléma Mi a lenni, lényeg? hogy Mi a lényeg? Hogy szereted-e magad, és elfogadod-e magad? És csak ennyi a lényeg, hogy szeresd magad, fogadd el magad. Mondok egy jobbat. Az a lényeg, hogy legyél a jelenben. Fogadd el a jelen pillanatot. Ennyi a lényeg. És ha nem tudod elfogadni a jelen pillanatot, az azért van, hogy elfogad a jelen pillanatot. Semmi más. Ennyi az összes dolog. Nem kell túldimenzionálni, tényleg ennyi a lényeg. És bárhova mentek, és menjetek, és csináljátok, és tapasztaljatok, és az egész csak az a kérdés, hogy te tapasztald meg önmagad. Tapasztald meg, érezd, hogy ki vagy te. Azokkal a sok játszmákkal, a sok szenvedésekkel, a sok lószarban fölismered, hogy ezt belőled fakad ez a sok lószar, és akkor miután fölismered, utána ott tudod hagyni. Szóval ezért. Szoktad mondani, hogy senkire ne hallgassatok, a gondolatokra se, és rád se. Igen, így van. Így van. Senkire ne hallgassatok semmire. Mert ott van mindegyikőtökben, ott van egy csodálatos fény mag, aki pontosan mindig abban a pillanatban létezik, amiben léteznie kell. Csak ezt te nem tudod elfogadni. És ez majd utal a következő videónkra. Az erő megfelelő alkalmazása. Nem az lesz? Mi a létezés? Igen, a mi a létezésre. Szóval, hogy minden lószar, igen, de minden lószar mélyén ott van egy csodálatos fény. És azt meg nyugodtan tapasztaljátok meg. Az előző videóban is, amikor a párkapcsolatról beszéltünk, vagy nem tudom, hogy előző lesz-e, vagy utána majd visszajelzések a párkapcsolatban, hogy ott is oda jutottunk el, és lyukadtunk ki, hogy önmagunkat, ahogy szeretjük, azt kapjuk vissza. És akkor igazából ez nem csak a párkapcsolatban, hanem az élet minden területén az van, hogyha mi azt gondoljuk, hogy ez lószar, ez meg nem, akkor azokat fogjuk visszatükrözni magunknak. Így van. Tehát mindig önmagadat fogod visszatükrözni. Ja. A lószar, azt hogy definiálod? Hát azért használom ezt a kifejezést, mert ha elkezdeném definiálni, akkor belemennék abba, hogy akkor jó, és akkor ez mi, ez az mi, és akkor tehát ezért fogom meg egy ilyen megfoghatatlan fogalommal. Milyen jó az, hogy fogalom, megfoghatatlan fogalom. Szóval azért fogom meg egy ilyen megfoghatatlan fogalommal, hogy ne tud megfogni, hogy ne akard érteni, hogy ez egy nagy homályos valami, hogy bármi, ami gondolat, az sem igaz, mert hogy nem minden, hanem minden, amiben nincs ott a fény, így tudnám mondani. Mert lehet olyan gondolat, amiben ott van a fény. Amikor megjelenik egy fénymag, legyen bárkiben is, és bárkiben meg tud jelenni, nem kell ahhoz nagy dolgot csinálnia. Dehogy is, abszolút nem. Amikor flowban vagy, akkor
fényben vagy. Igen. Bocs, talán ha definiálnom kéne, de ez már ugye gázos, mert Igen. utána biztos, hogy félre lehet magyarázni. De az, hogy mindent félre lehet magyarázni. Szóval, hogy a szándék nélküliség. Mert a szándék nélküliség az azt jelenti, hogy amikor te jó szándékú vagy, akkor már van szándékod. A pokolba vezető Igen, út is. Nóri. Igen, ezt a homlokodra fogjuk ki. Igen, ezt imádom, hogy ezt mindig mondod, tök jó. De ez nagyon fontos, pontosan. Tehát a szándék az azt jelenti, hogy amikor jelzed a párkapcsolatodban a visszajelzést, akkor is neked jó szándékod van, jót akarsz, vagy bármilyen szándékod van. Vagy a gyerek, igen, ugye szünetben mondta a Nóri a beszélgetés után, hogy ugye a gyerekeinkkel is ugyanazt játszok, mint amit elmondtunk a párkapcsolatos videóban. Hogy igen, tehát amikor te bármikor szándékod van, hogy a dolgok milyenek legyenek, abban a pillanatban te már lószart teremtesz. Tehát ilyen egyszerű a lószar definíciója, hogyha most így definiálni akarnám. Na, szóval visszatérve, tehát megjelenik egy fénymag, és azt gondoljuk, mondjuk most csak egy ilyen kiragadott példa, lehet, hogy nincs is ilyen, vagy mindegy. Szóval, hogy megjelenik valami, ami nekem nagyon sokat ad, azt másoknak át akarom adni. Erre kidolgozok valamit, amihez majd kapcsolódnak valamik, és emberek, és akkor utána a rengeteg probléma, és negatívum, és lehet akár pozitívum is, de ugye nincs jó meg rossz, az így rá pakolódik, és akkor lesz a lószar. És akkor veszlik el a lényeg. A lényeg. Abban a pillanatban, hogy te elkezded kidolgozni, tehát abban a pillanatban, hogy ezt akarattal, hogy majd azt akarod, hogy majd ezt a mások majd jól meggyógyulnak, és hogy majd kijavítod őket, és hogy valami rossz, és majd jobbá teszed. Tehát ez a szándék, hogy ugye ezt is sok videóban elmondtam már, hogy az az alapvető az embernek, mindig az az alapszándék, hogy valami rossz, és jobbá teszi. Okay. És ez, ha valami tehát a lószarok lószara, az ős lószar, az az, hogy rossz valami, és jobbá teszem. És ha megnézitek minden pszichológiai folyamatban, minden Joe Dispenzában, ez van, hogy valami rossz, és majd jobbá teszem, és hogy beteg vagyok, majd meggyógyulok, és ez az ős lószar. A rossz, köszi, meg is van. De ez most már, tehát ennyire egyszerű, ez az őslószar, igen, köszi, Nóri, hogy a rosszat jóvá tenni, ennyi. És itt minden elbukott. Mert az, amikor a rosszat jóvá teszed, abban nincs ott a fény. Mert a fény az, hogy rávilágítsz arra, hogy a rossz az nem is rossz. Mert a lélek fénye az az, hogy megéled azt, hogy minden van, és hogy mindent megengedsz, és mindent megtapasztalsz. De nagyon jó. Igen, de közben meg, ha belegondolsz, akár vegyük a vallásokat, a Bibliát, a meséket, vagy bármilyen történetet, minden így van bemutatva. Igen, a jó és a rossz. A jó dicsőül, a rossz elnyeri méltó jutalmát, büntetését, igen. Meg a jó is elnyeri a méltó jutalmát. Így van. Szóval, hogy minden így van súlyozva. Minden. Hát ez az őslószar az emberiségnek, ez az őslószara. Szóval ez a lószar. Ez. És ez nagyon jó, és bárcsak ez. Tehát tulajdonképpen ennyit kéne elmondanom minden videóban. Ez az egyetlen dolog. Ez. Egyébként talán 3 szó. Az önszeretet, a lószar, és ne hallgass a gondolataidra. Igen. És aztán ezt lehet kifejteni. Na, igen, ez házi feladat, hogy kezd észrevenni, hogy mi az, amikor te a rosszat jóvá akarod tenni. Mert tudd, hogy ott abban a pillanatban te az őslószart kavargatod. És mindenkinek más a rossz, és más a jó. Így van, hát ez meg a végkép, tehát hogy ez meg végkép így van. Tehát ugye a párkapcsolatban, amikor beszéltünk az előző videóban, hogy visszajelzést adsz a páradnak, akkor neki az a jó, ami neked nem jó, és akkor visszajelzel neki, hogy ez neki nem jó. De hát neki az a jó, mert különben nem csinálná. Nem vagyunk bolondok, hogy olyat csináljunk, ami nekünk nem jó. Inkább nem kacsintok, mert bénán néz ki, de most kacsintottam. Ja, értem. Ezt én nem láttam. De nem láttad, igen. Csak így utaltam egy dologra. Jó. Hát így ennyi Nóri. Ezt akartam elmondani ebben a videóban. Jó. Köszönöm szépen. Köszi a kérdéseket. Milyen jó, hogy megkérdezted, hogy mi is az a lószar. Írjátok meg, hogy ti mit gondoltok, mi van bennetek, és kommenteljetek. Köszi szépen. Köszönjük, sziasztok! Sziasztok!